3 diákról, meg egy kalapról mondok most mesét. A diákok nagy, szakállas legények voltak már, mind a 3-an, és egyszer mit gondoltak, mit nem. Elindultak országot, világot látni, szerencsét próbálni. Hát, amint mennek, mendegélnek, egyszer csak egy faluba érnek. Szembe jő velük egy parasztember. Az egyik diák hegykén megszólítja. Hány hét a világ, bátyám? Mával is kevesebb, fiatal úr, mondotta a paraszt tisztességgel. Hát a jó erkölcs hol terem? Kérdi a diák. Megterem a virág a gazban is. No, ez ügyes felelet volt, mondja a diák. Még egyet kérdek Kentől. Mi van a paraszt kalapja alatt? Jöjjenek be az urak a kocsmába, ott majd megmondom. Nem volt a diákok zsebében egy részgaras sem, de azért bementek. Hanem a paraszt előre ment, és megsúgta a kocsmárosnak, hogy csak mérje a bort, míg 5 forint árát ki nem mér. Letelepednek az asztal mellé, a kocsmáros hordja a bort, isznak, igen jó kedvük kerekedik. Hanem mikor 5 forint árát megitták, a kocsmáros nem hozott több bort. Azt mondta, hanem most már fizessenek az urak. Az ám, fizettek volna, ha lett volna miből. Hát majd megfizet ez a kalap, mondja a paraszt. Azzal lekapja a fejről a kalapot, megrázintja, s lám, egy fényes tallér esett ki belőle. No, látják az urak, ez van a paraszt kalapja alatt. Hé, nagyot néztek a diákok. Szerették volna megszerezni a kalapot, milyen nagy urak lehetnének, ha övék lenne a kalap. Csak megrázintanák, s hullana ki belőle a sok csengő tallér. Közrefogták a parasztot, adja el nekik a kalapot, amit kér, azt kér, a föld alól is előteremtik az árát. Jól van, mondja a paraszt. Én már úgyis öreg vagyok, 500 forint, elég halálom napjáig. Ennyit az uraknak adom. Elszaladnak a diákok a grófhoz, kérnek írásra 500 forintot. Az uraság mit gondolt, mit nem, adott is. No, lefizették a parasztnak a pénzt, az pedig szépen elment haza. A diákok pedig tovább mulattak nagy örömmel. Rendeltek még ételt, italt, vigangoltak, ettek, ittak, mulatoztak. Mikor aztán fizetésre került a sor, megrázintották a kalapot, de biz abból egy részgaras nem sok, annyi sem hullott ki. Most már mit csináljanak? Nem tudnak fizetni. Hát, ott maradtak a kocsmárosnál, míg ledolgozták rajtuk az adósságot. Mikor aztán megszabadultak a kocsmárostól, elindultak egyenest megkeresni a parasztembert. Gyerünk csak be a faluba, majd így meg úgy megemlegeti a paraszt, hogy diákokat csúfolt meg. Eközben a paraszt nem találta otthon a helyét. Ide bújt, oda bújt, de a felesége mindenütt megtalálta. Azt mondja végül az asszony, hallja-e, ne bújkáljon kell. Jobb, ha úgy tesz, mintha meghót volna. Feküdjék le szépen a nyújtópadra, én szemfedővel letakarom, akkor aztán jöhetnek a diákok hótemberrel, mit se tehetnek. Úgy is tettek. No, az asszony elkezdi síratni keservesen. Jaj, lelkem, uram, jámbor, uram, miért hódtál meg, miért hódtál meg, miért hódtál meg? Megjönnek a diákok, kérdik az asszony. Hát Kent, miért sírnéne? Jaj, hogy ne sírnék, lelkecskéim, nyújtópadon fekszik az uram, egyedül maradtam szomorú özvegységben. Egyet se sírassa, Kent. Nagy huncot volt, ez Isten nyugtassa. Hanem, hogy nem? Ott volt egy pálca a sarokban. Hát az egyik diák nem állhatta meg, rá ne legyintsen a parasztra véle. Nesze huncut, vidd el ezt útravalónak. Felugrik a paraszt, összekulcsolja a kezit, s mondja nagy hálálkodással. Ó, hogy a jó Isten áldja meg kigyelmeteket, jó uraim! No lám már, csak ugyan hinnem kell lebocsoder helyében. Hallgassanak csak ide. Minap a kertek alatt menek, látom, egy döglött kutya hever ottan. Meglegyintem a bottal, a döglött kutya felugrik, azt elszaladt.
Most már biztos, hogy csoda ereje van ennek a botnak. Feleség, amennyi kincs van a háznál, pedig dehogy volt. Mind add oda a diák uraknak, megélek én ebből az egy szál botból. Ahol valami nagyúr meghal, oda még, és ezzel a bottal feltámasztom, az majd lesz pénz. Nem oda-buda, mondták a diákok. Nem kell a pénz, visszük a botodat. Egyszer megcsúfoltál, másodjára már nem fogsz. Isten áldjon! A paraszt nagyot kacagott. Hiszen csak vigyétek. Mennek a diákok át a falun, egyszer csak beérnek a grófhoz. Éppen indulna egy 6 lovas halottas kocsi, utána tenger gyászoló nép. Kérdik a diákok, kit temetnek. Mondják nekik, hát a gróf kisasszony szegényt. A holni? A koporsó mögött anyja, apja, meg a mátkája, a herceg. A diákoknak se kellett több. Odaállnak a grófné elé, nyittatná fel a koporsót szaporán, ők feltámasztják a gróf kisasszonyt. Hát az öreg grófné hogy ne nyittatta volna fel. Ígért is a diákoknak tenger sok kincset, csak támasszák fel egyetlen leányát. Oda lép a diák a bottal, meglegyinti az amúgy csak tetszhalott gróf kisasszony torkát. Hát, lásd csodát! A gróf kisasszony mindjárt felült a koporsóban. Hé, volt nagy öröm, temetés helyett lakodalom. Evett, ivott mindenki, amennyi beléjük fért. A diákok meg kaptak egy egész szekérderék aranyat. Volt nagy öröm. Mentek át a falun a parasznál, annak is adtak egy zsák aranyat. Hanem több szerencsét nem próbáltak a bottal, mert mégis megsejdítették, nincsen annak csoda ereje. Szépen visszamentek a kollégiumba, és végig tanulták az iskolákat. Így volt. Vége volt. Igaz volt.